Nagyon nagy szeretettel köszöntünk titeket, és ilyenkor el szokták mondani sokszor frázis szinten, hogy nagy öröm meg megtiszteltetés az, hogy itt lehetünk. Én ezt egészen komolyan gondolom, hogy nagyon nagy öröm, hogy itt lehetünk. Dani említett az 1000 forduló környékén, egy ilyen konferenciát mondott, nagyon sok volt akkoriban. Tehát évi 2 volt, képzeljétek el, mindig más egyetem szervezte, és ősszel volt egy, meg tavasszal volt egy, és ilyen forgószínpadszerűen voltak ezek a keresztény orvostanhallgató konferenciák, tehát nagy élmény, hogy akkor is lettünk ilyenen, akkor sem voltunk már fiatalok egyébként, tehát már akkor is egy más generációt képviseltünk. És nagyon nagy élmény az, hogy most a dékán úr után beszélhetünk. Ő nagyon sok mindent megalapozott. Tehát mi már elkerülhetjük most azt, hogy az őskorról beszéljünk nektek, hogy elmondjuk azt, hogy mi is az őskor, mert azt ő már elmondta, megalapozta, mi már csak utalhatunk rá, hogy akkor mi volt a mi életünkben például. Diasort fogok használni, és majd próbálok itt a technikához alkalmazkodni. Igazi köszöntésként ezt szántam nektek, hogy kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Egy csomó igehelyet odaírtam, látjátok Pálnak, mondhatnánk, hogy ez egy kedvenc köszöntése volt, de hogy nem csupán köszöntés, hanem ennél sokkal több. Tehát gondoljatok bele, mi minden van ebben a 2 sorban. És én ebben most azt emelem ki, hogy atyánktól. Tehát minket úgy hívtatok ide, mint a keresztény orvostanhallgatók találkozójára. Ebből az következik, hogy nektek is ugyanaz az apukátok, mint nekem. Tehát egymásnak testvérei vagyunk, testvérként jöttünk. Ezt mondanám is majd, hogy tehát ha ránk néztek át, hogy azt mondjátok, hogy ez nehéz, de hogy tegeződjünk majd, ha utána beszélgetünk, jó? Tehát én tegezni foglak titeket, és nem várom el, hogy csendőrpertú legyen a dolog, tehát hogy visszafelé magázódás legyen. A hölgyeket kérem szépen, hogy fogadjátok el a tegeződést. És a kegyelem, meg a békességet még hadd emeljem ki. Tehát olyan világban élünk, amikor nem is lehet kifejezni azt, hogy milyen a békesség, és ez a békesség, amiről Pál beszél, ez pedig a shalom, tehát a teljes, tökéletes minden szinten, a fizikális szinten, a pszichés szinten és a spirituális szinten való teljes egészség és békesség. A dékán úr említette, hogy széles a vállatok. Tehát egy széles vállú orvostanhallgató még azt is meg tudja csinálni, hogy ilyen módon ünnepli meg a szülinapját, ha éppen vizsgai időszak van, vagy hát esetleg 3 gyereket nevel otthon. Néhány dián gyorsan végig pörgünk, amiből azt tudjátok meg, hogy én hogy látom a 21. századot most, és kíváncsi leszek majd, hogy ti hogy látjátok, mennyit éltek meg ebből, és miként éltek meg ebből. Ugye a kutatók megállapítják azt, hogy különböző generációk vannak, és nagyon sokféleképpen, meg sokféle szempontból próbálják a generációkat leírni. Ez egyik nagyon ismert, hogy a számítástechnikához hogy állunk hozzá. És titeket, a ti generációtokat a szakma úgy nevez, hogy digitális benszülöttek vagytok. Ezt nyilván hallottátok, mi meg egyértelműen digitális bevándorlók vagyunk, tehát soha nem leszünk olyanok, mint ti. Idefelé jövet az autóban mondtam Ritának, hogy én tulajdonképpen a 21. századdal kapcsolatban is bizonyos tekintetben így érzem, hát ti nagyon sokan ebben a században születtetek, de mindenképpen mindnyájan az életetek döntő részét ebben a 21. században éltétek. Én az életem 2/3 az előző században éltem, és csak az 1/3 ebben. Tehát próbálom felvenni a tempót, ami nagyon nehéz, mert a tempónak a fokozódása az nem lineáris, hanem egyre gyorsabb a változásnak az üteme is. 2017-ben csináltam ezt az ábrát, azóta még sokkal többféle dolgot föl kéne vetítenem, hogy értékek, család és hitelkör szintjén milyen változások vannak, és mi a fősodornak az iránya ebben a tekintetben. A szépség, hogyha visszatekintünk az ezredek során, meg évszázadok során, az is nagyon változó volt. Ne haragudjatok, mai képeket nem teszek föl.
Csak néhány dolgot vetek föl, hogy mi a következménye annak, hogy ma mit tartunk szépnek. Hát gyermekorvosként és pszichoterapeutaként az evészavarok jutnak először eszembe. Eszembe jutnak persze a plastikai beavatkozások, meg azt, hogy ha megnézitek a közösségi médiát, akkor mindenki nagyon trendy, szexi és fancy, és nem tudom, ezek a szavak még nálatok működnek? Az én időmben az volt menő, és amikor először erről akartam beszélni, akkor 2010-es évek végén találtam ezt a hármat, trendy, sexy, fancy, de komolyan ide fegazolhatom, hogy lehet, hogy ezt már nem értitek, tehát lehet, hogy ebből értitek. Jó, köszönöm. Mekkora a változás akár a szeretet fogalmában? Tehát a 2000 év óta azt valljuk, azt tudjuk, hogy a mindenható Isten maga a szeretet. Erre nagyon sok igét láttok a Bibliában, én most csak az 1 Jánost vetettem föl. És minden, amit ő tesz és tenni fog, az ebből fakad, az ő lényéből, hogy ő maga a szeretet, az agapé szeretet, a feltétel nélküli szeretet. Ma délután előadótok lesz Szabados Ádám, az ő egyik bejegyzésében írta ezt, hogy Isten a szeretet, ma pedig a szeretet az Isten. Tehát direkt kis ível írtam, és a szeretetet odaírtam, hogy jelentsen az bármit is, mert rengeteg mindent jelent ma a szeretet, hogy általában a köznyelven. A legritkább esetben az agapé szeretetet, a feltétel nélküli szeretetet. És akkor itt a Covid-járvány, már 2 éve. A 2 év az én életemben eltörpül nagyon kevés idő. A ti életetekben arányosan sokkal több idő. Tehát ti gyakorlatilag a tanulmányaitok és az egészségügyben való akármilyen ténykedésetek alatt, és ez nagyon szignifikáns 2 év. Nekem is az, én is azt mondhatom, hogy rengeteg minden történt, és érzem azt, hogy mennyit fáradtunk a 2 év alatt. És hogy akár mennyi változott a 2 év alatt a hozzánk való hozzáállásban is. Talán emlékeztek az első hullám idején, amikor az erkélyekről tapsoltak az emberek, az egészségügyi dolgozóknak. Ugye megvan még ez az élmény. Nekem már nagyon nehéz felidézni, mert sokkal több a kritika mostanában, sokkal több az elégedetlenség, a követelőzés. Ott volt az a kérdés is, hogy nekünk segítőnknek ki segít. És most úgy azt gondoljuk, hogy talán kicsit föllélegeznénk, de hát minden gondolatunkat a háború is befolyásolja. Nekem nagyon nehéz volt készülni erre a mai napra, mert annyi minden fajta módon foglalkoztam én is azzal, hogy mi van most Ukrajna területén, egyáltalán mik a kialakulás körülményei, mi az, amit mi most segítünk, mi a felelősségünk, mit csináljunk. Tehát nehéz ettől elvonatkoztatni. Ugyanakkor már ezen a héten tapasztalom azt, hogy talán a korábbi hónapokban szokatlannak mondott kérdések is simán előjönnek a hétköznapi beszélgetésekben. És lehet arról beszélni, hogy mi jelent a számomra szilárd alapot, mik a mozdíthatatlan pontok, vagy ki a mozdíthatatlan pont az életemben, merre felé tartunk. Egy igehirdető arról beszélt egyszer nagyon részletesen, hogy képzeljük el úgy az életünket manapság, mintha egy ilyen tesztpadon lennénk. Ugye az autó műszaki vizsgájánál tesztpadra teszik az autót, és úgy megrázzák, hogy lehessen diagnosztizálni a lengéscsillapító működését, aztán úgy pörgetik, hogy a féket is nézhessük. Tehát tesztpad ez az időszak, és megpróbáltatik az, hogy tehát mi is az alap, mire építünk, és mit csinálunk, hogy csinálunk. És mielőtt ezt az igét fölteszem, azt is léptennyomon tapasztalom, az egy Ézsaiás igében van, amikor azt mondja a próféta, hogy jaj azoknak, és akkor ilyen fogalompárokat hoz elő. Tehát jaj azoknak, akik a rosszat jónak mondják, a jót rossznak mondják. Vagy azt mondják a sötétségről, hogy világosság, és a világosságról, hogy sötétség. Azt mondják a keserűre, hogy édes, és az édesre az, hogy keserű. Én most ezt nem ragozom tovább, gondolja mindenki végig magában, hogy miért jut eszembe ez az ige a mai időkről.
2000 éve Jézus azt mondta az atyának, az apukájának, mennyei apukájának az ő tanítványaival kapcsolatban, amikor értük imádkozott, hogy nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy őrizd meg őket a gonosztól. És ez az imádság, ez ma ugyanúgy vonatkozik ránk. Nekem ez nagyon-nagyon sokat jelent, hogy az Úr Jézus pontosan tudja, hogy mi van itt. Tökéletesen tisztában van mindennel. Ha elmondjuk neki, ez nagyon jó, mert ez nekünk segít, hogy elmondjuk neki. Ő pontosan tudja, hogy miről van szó. És azt is tudja, hogy ez egy másik ige, hogy a teremtett világ sóvárogva várja az Isten fiainak a megjelenését. Ez mindig igaz volt egyébként a történelem folyamán, de nekünk, akik most élünk, nagyon jól tudatosítani, hogy masszívan igaz most is. És Péter apostol, tehát ugye ezt Jézus mondta, ami ki van vetítve, a másik, amit idéztem, az Pál. De Péter meg arról beszél, hogy legyetek készek mindenkor és mindenkinek számot adni a bennetek élő reménységről, aki ezt kérdezi, vagy aki ezt igényli. Hát ez két olyan dolog, amit így nyitásként szerettem volna nektek mondani. Néhány évvel ezelőtt olvastam ezt egy keresztény gyülekezetnek a saját hitvallásából, meg szóróanyagából, és nagyon-nagyon sok minden ott volt, sok minden bibliai alapozású dolog is, és a végén az, hogy és az is olyan tehát ez egy olyan közösség, amelynek az is elhívása, hogy felkészítse Jézus Krisztus követőit, hogy hatással legyenek a világra. Tehát annyi influencer van manapság, és hogy ez a gyülekezet fontosnak tartja, hogy a tagjai is influencerek legyenek. Én azt gondolom, hogy mindegyik gyülekezetnek fontos, hogy hivatása legyen, elhívása legyen. Mi ad ehhez keretet? És alapozunk még most, bocsánat, próbálom ezt pörgetni, az alapozó részt. Jézusnak a szavai adnak nekünk egy nagy keretet és alapot. Itt mind a kettő fontos, tehát egyik sem elhanyagolható. Ő azt mondja, hogy szeresd az Urat. Tehát szeresd az Urat az egész lényedből, tehát mindenedből, és akkor felsorolja a részleteket. Tehát teljesen. És szeresd vele barátodat, mint magadat. Tehát ebből egyik sem elhanyagolható, ez nagyon fontos. Ma ez még biztos sokszor elő fog jönni, hogy nem mondhatjuk, hogy szeretjük az Urat, ez is bibliai igéken alapuló mondás, amit mondok, hogyha nem szeretjük a másikat. Ugyanakkor egy egész fajta fura szeretettel nem szeretetjük a másikat, ha egyébként az Urat nem szeretjük. Tehát ez mind a kettő egyformán fontos. Ez volt a két nagy parancsolat. Jézus azt mondja, hogy tehát nincs más nagyobb ezeknél. És mielőtt fölmegy az ő mennyei atyához, azt mondja a tanítványoknak, tehát szinte utolsó mondatként, hogy menjetek el, tegyetek tanítvánnyá minden népet. És ez behelyezi abba a környezetbe, hogy egyébként neki adatott minden hatalom, tehát ez az egyik nagyon fontos. A másik meg az, hogy ő velünk van minden napon a világ végezetéig. Ki van velünk? Jézus Krisztus van velünk. Akiről azt mondja az ige, hogy telve, tehát úgy jött ebbe a világba, hogy telve volt kegyelemmel és igazsággal. Én most az elmúlt évek során ezen rengeteget gondolkoztam. Tehát annyiszor van, amikor minket hívőket nagyon sok mindennel vádolnak, hogy milyenek vagyunk. És megpróbálunk egy kicsit úgy langyoskodni, fejet, pupsit simogatni, hát, hogy mi tele vagyunk kegyelemmel. És elhagyjuk az igazságot. Aztán másik nap meg átmegyünk a másik részre, hogy hát ez borzalmas, amit a többiek csinálnak. Képviseljük masszívan az igazságot, elfelejtve a kegyelmet. És akkor elkezdtem gondolkozni azon, hogy hát hogy lehetne úgy lavírozni, hogy hány százalék az egyik és hány százalék a másik. És mit mond az ige? Szerintetek hány százalék? Tehát 100% az egyik, és 100% a másik. Hogy ez a gyakorlatban hogy van, ha meg tudjátok mondani a tutit, akkor mondjátok el nekem is. Tehát én nem gondolom, hogy ezt elértem, de nagyon-nagyon vágyom arra, hogy a hétköznapokban ez legyen ránk jellemző. Tehát Jézus, amikor oda megy hozzá, vagy oda viszik hozzá azt a bűnös asszonyt, akit meg akarnak kövezni.
Akkor Jézus ugye azt mondja, hagyjátok már, semmi, igazából ez semmi. Nem ezt mondja. Elmondja, tehát ő néven nevezi, egyrészt kegyelmet gyakorol, azzal, hogy azt mondja nekik, hogy hát most akkor az dobja meg, aki bűntelen közületek, és ugyanakkor azt mondja az asszonynak, menj el és ne légy ezt többé. Tehát nem azt mondja, hogy ez semmi, ez akármi. Tehát 100% az egyikből, 100% a másikból hihetetlen nagy kihívás. Felbátorított Dékán úr meg Ádi ezzel az interjúval, Dékán úr megírt előttetek, és ez nagyon nagy dolog. Azt gondoltam, hogy én nem megyek úgy végig most az életünkön pici koromtól kezdve, de egy kicsit beavatlak titeket abba az időszakba, és hogy látjátok az évszámokat, először azt gondoltam, hogy hú, mit fogtok mondani, hát most már semmit nem mondotok, hát a Dékán úr is 82-vel kezdte, sőt, még előtte a gyerekkoráról is beszélt. Én ebben az időszakban, tehát 79-ben kezdtem az egyetemet, olyan időszakban voltam, amikor nagyon motoszkált bennem ez a két nagy dolog, tehát a nagy parancsolat, hogy szeresd az Urat, szeresd felvonátodat, és az, hogy Jézus küld minket, hogy menjünk és tegyünk tanítvánnyá minden népet. És a saját gyülekezetemben ezt igazából nem éreztem, hogy hogyan és mit is kellene csinálni. Ugyanakkor mindig kerestem a hívőkkel való kapcsolatot. Én nem voltam gólyatáborban, de körülbelül, ahogy most ő itt mondta, körülbelül ugyanabban az évben, amikor ő gólyatáborban volt, akkor mi egy ilyen szüretelős, almaszedős táborban voltunk, tehát harmadéves korunkban ősszel. Egy hét ingyen munka ugye a medikusoktól. És nagyon érdekes volt, hogy ez az almatábor volt annak a helyszíne, ahol vagy 10 összetalálkoztunk egymással keresztény évfolyamtársak. Nyilván voltak ismert a másikat, és az is, esténként összejöttünk imádkozni. Akkor nem volt megdesz egyébként, tehát Magyarországon egyáltalán nem volt semmi megdesz, a szocializmus volt, és onnantól kezdve aztán hetenként találtunk itt a Tömő utcában egy katolikus papot, aki helyet adott nekünk a reggeli órákban, tehát szerdánként reggel 8-tól kóréletben előadás volt és katalógus volt mindig, tehát azon ott kellett lenni. És akkor előtte 7-től 3-4-8-ig találkoztunk a Tömő utcában minden héten. Tehát így kezdődött igazából az egyetemi kis ismerkedés. És aztán házaknál is összejöttünk, nagyon sokan meglátogattak minket, külföldi misszionáriusok, nagyon sokan jöttek Magyarországra, ezek teljesen ilyen fű alatti dolgok voltak, nagyon érdekes lehetne, de erről nem fogok részletesen beszélni. Én nagyon sok minden hívő alaptanítást is ő rajtuk keresztül kaptam. A 83 az egy olyan alkalom volt, én tehát zenész is voltam, korábban zongorista, sportoló is voltam, egyetemista évek alatt is először, még első osztályban, aztán másodosztályban vízilabdáztam, tehát minden nap volt edzés, nem voltam időmilliómos, de hogy annyira feszült bennem az, hogy Isten mire hívtál el minket. És 1983-ban Ritával akkor még nem voltunk házasok, még gyűrűnk se volt, de jó úton voltunk afelé. Együtt voltunk egy koncerten a Mátyás templomban. Ez egy amerikai ének és zenekar volt akkor, és akkoriban azért a jó minőségű keresztény könnyűzene az nem volt, hogy így mondjam, szokásos. És ez a társaság, ez Jézusról beszélt, nagyon jó minőségű zenét csináltak, közben elmondtak az életükből dolgokat, és azzal a céllal voltak ott, hogy utána tudjanak beszélni emberekkel az evangéliumról. Úgy hívták őket egyébként, hogy Continental Singers. És az egyik ráadás ének alatt ott álltam Rita mellett, és azt éreztem, hogy nem tudom fogni a kezét már, mert csorognak a könnyei, és valami zsebkendő után kell kutatni, mert valami
ilyen egészen mennyei élmény volt. Tehát nem az érzelmet próbálom nektek kidomborítani, hanem Istennek a nyilvánvaló jelenlétét, és azt éreztem, hogy erre hív el Isten, hogy hirdessük az evangéliumot. És mondtam Maritának, hogy hát ilyen totál naív gondolat ez, de hát, hogy én annyira szeretnék valami ilyenben részt venni. 1983 Magyarország. Tehát, hogy no way. Igen, és hogy 85-ben képzeljétek el, ezt megint nem tudok részleteket mondani, a mi evangélikus gyülekezetünkben volt egy felvételie a magyar, akkor nem hívhattak minket Continental Singersnek, mert nem lehetett. Jubiláta néven indultunk, és 5 évet voltunk együtt. És azt éreztem ez alatt az idő alatt, hogy igen, levegőt kapok, valódi dolgokat csinálunk. Én 85-ben végeztem is, tehát elkezdtem fiatal orvosként dolgozni. És az egyik ilyen nyári turné után, tehát amikor egész nyáron hirdettük az evangéliumot, és emberek tértek meg a szolgálatunk nyomán, és visszamentem a kórházba, itt a budapesti legnagyobb gyerekkórházban képződtem, ott lettem gyerekorvos, és visszamentem, és azt éreztem, gyerekek, hogy totál fölösleges, amit itt a kórházban csinálok. Tehát, hogy egy csőd tömeg az életem, mert én sem nem tudom azt csinálni, amire Isten hívott, hogy az evangéliumot hirdessem. Hát azt gondoltam, hogy az lenne az igazi, ha az zárójelentéssel odaadnám a szülőnek az egyik megtéréssel vezető könyvet is, és imádkoznánk vele, ő pedig átadná az életét Krisztusnak. De tudtam, hogy ez nem megy, tehát ez a kórházban nem megy, egyszerűen nem létezik. És akkor szenvedtem, kérdeztem néhány tapasztalt hívőt, akit ismertem, azok azt mondták, hogy figyelj, nem kell ezt annyira túlpörgetni ezt a dolgot. A te dolgod az, hogy jó orvos legyél, utass, előadásokat tartsál, mindenfélében legyél benne tudatban, és emellett pedig legyél nagyon kedves a szülőkkel, és aztán majd rá fognak kérdezni, hogy mitől vagy ennyire nagyon jó. Aztán akkor elmondhatod, hogy mi a helyzet. És hát ezt elkezdtem csinálni, teltek a hónapok, teltek az évek, és képzeljétek el, hogy egyszer valaki majdnem rákérdezett. De nem kérdezett rá. És akkor megint magamba zuhantam, és onnantól kezdve tulajdonképpen azt mondtam, hogy hát úgy látszik, ez így van 2 életem, van egy korrekt, kedves szakmai életem a kórházban, és van egy tűzzel átítatott evangelizációs életem az énekészzenekarban. 98-ban volt az, aztán, hogy hallottam egy képzésről, ami amerikai eredetű képzés volt. A Dékán Miklós mondta a jó példát Amerikából, akkor nagyon sok jó példa volt, manapság sokkal kevesebb szerintem. Hallottunk egy képzésről, amit úgy hívnak, hogy sordat, és hogy egy amerikai orvos hogy hát milyen jó lenne ezt megismerni. És megint nem tudom részleteiben elmondani, azt mondtuk akkor, hogy küldjünk egy ottani képzésre egy kísérleti nyulat, egy magyar házi orvos, és nézzük meg, hogy milyen hatással van rá a képzés. És történetesen ez a kísérleti nyúl, ez a testvéröcsém volt, aki akkor fiatalban a házi orvos volt, és láttam a hatást. Láttam, hogy néhány dolgot, amit korábban csinált, azt tudatosabban kezdte csinálni. Láttam rajta, hogy néhány dolgot, amit korábban nem csinált, azt elkezdett csinálni a praxisban. És olyat is láttam, hogy néhány dolgot, amit korábban csinált, azt elkezdte elhagyni a praxisából. És az egész egy annyira vonzó és jó kombó volt így, hogy azt mondtuk, hogy érdemes ezt megcsinálni, ezt a képzést itt Magyarországon, és ebből volt 2001-ben az első képzés. Néhány alapelv, amiről most beszélünk majd, ebben is benne van, de most átadom gyorsan a mikrofont Ritának, mert én nagyon sokat beszéltem. Csak annyiban csatlakozom, hogy nem is tudtam, hogy én a DK-nál mennyire rokon lélek vagyok, meg a sorsom mennyire hasonló. A másik fiatal orvos, akiről most beszélek, az éppen egy ügyeletben volt, és úgy volt az ügyeletben, hogy akkor még nem tudta, de a harmadik kislánya már úton volt a fotakjában, és a másik 2, az pedig, ahogy a dékánnak nekünk is fogta a szoknyánkat, amikor nekem volt a diplomaosztó, tehát 2 kislány az egyetem alatt született,
És egyébként nekem nagyon jó tett, csak elmondom mindenkinek, hogy teljesen helyére tette a vizsgának a jelentőségét. Tehát az elsőben kémiára úgy mentem, mint aki az akasztásra készült. És amikor megszerettek a gyerekek, akkor ja, csak egy vizsga, hát jó. És volt, hogy fogtam a könyvet, meg a babát, szoktattam, és közben olvastam is. De ez, amiről nektek mesélni szeretnék, akkor én is korustag voltam már, és én is nagyon lelkes, és tényleg a hitünk egy megújulásban volt. És tényleg az volt bennem, hogy nekünk nem külön agyrészeink vannak, hanem mi úgy egybe vagyunk. És eszközeim is voltak azért valamennyire, mert hát pici gyerekkoromtól én is keresztény családban nőttem fel, aztán persze meg kellett tudni a saját döntésemet, de az biztos, hogy megtanultam, hogy filterezni kell a beszédünket. Tehát azzal, hogy az ember meggondolja a szavait, azzal nem volt gond. A koncerteken azért tanultunk egy kis kommunikációt, hogy kell az emberekkel beszélni. Én gyerektanító is vagyok, tehát abban is volt már valami tapasztalatom, hogy az igazságot hogy lehet nagyon egyszerű szavakkal megfogalmazni, de visszatekintve ezen a különleges ügyeleten Isten adott nekem egy olyan történetet, ami az egész életemet meghatározta ebből a szempontból. Volt egy férfi, és bejött, ez egy esti ügyelet volt, és hogy piros a szeme, meg én nem tudom, valami nagyon banális bajjal, és egyszerűen azt éreztem, hogy most ez a találkozás valami másért jött létre. Tehát természetesen elláttam orvosilag, de az egy igazából egy nagyon lényegtelen dolog volt, és úgy nagyon gondolkodtam, hogy vajon, tudjátok, amikor érzitek, hogy úgy súg a Szentlélek, hogy valami itt van. És én néztem ezt a férfit, egy ilyen 30-as éveiben járható, hát akkor körülbelül, és feltűnő volt, hogy tele volt ilyen aranyakkal aggatva, tehát igazi aranyakkal, és akkor mondtam neki, hogy valami recept, itt tudja kiváltani, ennyibe kerül, így meg úgy, és hogy egyébként meg látom, hogy nagyon szereti a kincseket, és akkor néz, hogy hát igen, és mondtam, hogy hát ezek nagyon fontos dolgok, de az is nagyon fontos, hogy mennyi kincseket gyűjtsünk. És csak ennyit mondtam, és ő meg teljesen ilyen sokkos állapotba került, hogy micsoda? Hát ezt nem hiszem el. Hát ezt nem hiszem el. Hát az anyám, meg a feleségem így megtért vagy mi, és maga is ezzel jön. És akkor én átéltem egy olyat, amit azóta már meg is tudok fogalmazni, hogy akkor ez egy szignifikáns találkozás volt, én köztem és ő közte, azon az úton, ahol ő járt az Istennel való ismerkedés útján. És mivel akkor még egy kicsit talán nagyobb tekintélye volt az orvosoknak, tehát hogy még én is ezt mondom, és azért nem kellett nagyon magyarázni, hogy ez nem egy egyszerű hétköznapi pillanat volt. Itt a sokkal jobb sztorikat van, mint én. És hogy mondtam, hogy sóoldat, miért hívtuk sóoldatnak azt a képzést, amit elkezdtünk Magyarországon. Én nem fogok most élettani előadást tartani nektek, meg sokkal jobban is tudjátok, mint én. Nekem már nagyon régen volt a folyadékterápia is, alapellátásban azért nem vagyunk nagyon otthon a folyadékterápiában. De az, hogy fiziológiás sóoldat, az még létezik most is, gondolom, tehát a tanulmányokban, tehát ez a 0,9%. Most azért teszem ezt föl, és milyen nagy dolog, hogy ugye Dékánul is azzal az igével kezdte nektek, hogy ti vagytok a föld sója. És. És egyébként mennyi mindenre használható a só, hát még bizonyos koncentrációban, még Kartágó földjének a jól lekezelésére is alkalmas volt a rómaiak kezében, ugye? De hogy megfelelő a koncentráció. Tehát Jézus azt mondja, ti vagytok a föld sója, pont. Tehát ez kijelentő mód azoknak, akik őt követik. Jó? Itt
Azt hiszem az életünk egyik legfontosabb kérdése az, hogy ahol ott vagyunk éppen, ott megfelelő hatású sók tudunk lenni. A másik, hogy ti vagytok a világ világossága. Erről is Jézus beszél, ugyanaz az igevers jegyzi le ezt. A másik helyen meg azt mondja Jézus, hogy én vagyok a világ világossága. Én ezen is rengeteget gondolkoztam egy időben, hogy most akkor ki is a világ világossága, vagy ez a kettő, ez ellentmondásban van egymással, hogy Jézus a világ világossága, vagy mert nyilván nincs ellentmondásban. Egyrészt valóban ő a világ világossága, mint a nap, mondjuk. Én meg, mint a hold tudom visszatükrözni az ő fényét, ez az egyik megfejtésem. A másik viszont az, hogy ő, aki azt mondja, hogy bennünk él. Tehát az ő szent lelkével bennünk él, és így lehetek, nincs saját fényem, akkor se. Csak az ő fényét tudom adni. A saját fényemet próbálom adni, az annak drámai következményei vannak. Arról most nem beszélek. Jó sztorikat Vita mondja, én nem akarok rosszat mondani. És akkor az a kérdés még, ezt is mondta a dékán úr, hogy tanúk vagyunk. És ebből most csak az első igét emelem ki nektek, hogy a Szentlélek megelevenít és erőt ad a tanúságtételre. Tehát Jézus megint csak mielőtt a mennybe megy, és ezt Lukács kollégánk, tehát Lukács, aki orvos, ő jegyezte le az apostolok cselekedetét. Ezt jól tudjátok azért, hogy ő amellett, hogy orvos volt, történetíró is volt, és Lukács olyan történetíró volt, aki nem tudná, aki a tényeket írta le. Tehát ezt le is írja az evangélium elején is, meg az Atya elején is, hogy ő nagyon gondosan utána járt a dolgoknak. Tehát Lukács írja le azt, hogy Jézus azt mondja, hogy és erőt kaptok, amikor eljövőzatok a Szentléleket. Miért csodának kell erő a tanúsághoz? Mert a tanú az egyszerűen csak mondja, amit mond. És akkor gondoljátok végig, megint jöjjünk. Tehát nem kell csak az akkori időre gondolni, mert nyilván tudjátok, hogy egy kivételével minden apostol azt kivégezték. Tehát ez az egyik. Ugye a tanú ebben az igében a mártírosz szó. De akkor ugorjunk most nagyot, és 2022-ben mik vannak? Szerintem erő kell a tanúskodáshoz, mert könnyen azt mondják, hogy gyűlölet beszél, mert könnyen ilyen fóbnak, olyan fóbnak mondanak téged, ha tanúskodsz, vagy bíróság elé visznek. Finnország 2022. február és március, akár börtönbüntetés lehet, és nagyon sok országban ma is mártír halált hal a tanú. Megint csak délután Szabados Ádám mit lesz, ő évek óta mondja, hogy emberek hitvalló idők következnek ismét. Mi azt mondhatjuk itt a dékán úrral együtt, hogy a 80-as években az voltam gyerekek, az igazi, akkor volt a hitvalló idő, és amikor katona voltam, akkor még az elhárító tiszt is kihallgatásra rendelt be. De valahogy úgy érzem, hogy az semmi volt a mostanihoz képest, és ami esetleg még következik. Adjuk tovább, úgy döntöttünk, hogy ezeket az alapelveket, tehát hogy miként élhetjük meg a hétköznapokban a Krisztusba vetett hitünket, erről szól a képzés, az most már több mint 20 év. És két dolgot akarok kiemelni, az egyik az inspiráció, a másik a bölcsoldás. Mielőtt ez lenne, ismétlítálja a mikrofon. Megint egy kis személyes adalék, ami azért már beleilleszkedik a sorba, hogy volt nekem egy nagypapám, nekem 3 nagypapám volt, mert az édesanyám meghalt, amikor 4,5 éves voltam, és a nevelő anyukámnak az édesapja, ő orvos volt, és messze fölön, tehát az már gyerekkorban is lejött, hogy ők nagyon-nagyon szeretik a betegeik, egy ilyen nagyon szép nagy lakásban éltek, ők gyerekkel, és hát nyilván már kirepülőben, de ott volt a kis rendelője, úgyhogy én sokat láttam őt rendelni, meg az én fülemet is szurkálta. Egyébként meggyógyított, mert odáig folyamatosan mindenféle bajom volt a fülemet. Tehát ő neki viszont nagyon meghatározott elvei voltak. Például azt mondta, hogy Bach zenéje nem zene. Hát én ezzel vitatkoznék, mert nekem meg abszolút etalom, de az is az alapelve volt, hogy nagyon mélyen Krisztus hívő volt, és olvasta a Bibliát, és amikor hazament Istenhez, akkor a Bibliában nagyon mély
jegyzeteket lehetett látni, széljegyzeteket tehát az ő Bibliájában. Viszont se a családjában igazából, se a munkája alatt nem beszélt a hitéről. Tehát ő ezt teljesen lezárta egy magán, egy személyes ügynek. És tulajdonképpen sokat gondolkodtam azon, hogy hát igen, az életünknek különböző szeletei vannak, és az életemnek is van szelete, hogy feleség vagyok, anyuka vagyok, nagymama vagyok, orvos vagyok, író vagyok, hitoktató vagyok, keresztény vagyok. Ja nem. Én úgy látom, hogy a kereszténység az életemnek nem egy szelete, hanem hogyha az életem egy torta, akkor az mondjuk az ezüst tál, amin van, vagy az a máz, ami minden szeletre hatással van, vagy nem tudom, hogy értitek-e a képet. Tehát én úgy gondolom, hogy szerintem érdemes úgy gondolkodni, hogy mindent, amit teszünk, háthat-e az, hogy én keresztény vagyok. És a József beszélt a só oldatról, meg a dextrózról. Nagyon sokszor mi keresztény világban forgolódó, de teljesen mindegy, hogy egészségügyiek vagyunk-e, vagy mondjuk egy fodrásznő. Tehát, hogy George Clooney szerelmi életéről is lehet beszélni, órákat, higgyétek el. Tehát, de arról is lehet beszélni, tehát a mély kérdésekről is, szóval, hogy minket áthat-e azt, hogy keresztények vagyunk. És még egy személyes dolog, hogy én nagyon sokszor azt úgy teszem fel az élet kérdéseit, hogy nem az a kérdés, hogy ezt meg lehet-e csinálni, hanem az, hogy hogyan. És akkor gondolom, ti is itt ültök, és azt mondjátok, hogy aha, kösz, jó pofa vagy, de hogyan? Ezt most nem fogom megválaszolni, hát alig egy órában. Hogyan nem talán? Tehát ha visszatekintetek még a kórházi sztorimra, amit ajánlottak az én kollégáim, az a dextróz oldat volt. Tehát légy kedves, édes kedves doktor. Jó? Önmagában. Az meg, amit én szerettem volna átadni a zárójelentéssel az akármit, az nem tudom hány százalékos só oldat lett volna. De biztos, hogy nagyon nem működött volna. Amit Rita mond, sok embernek azt tapasztaltuk, inspiráció, ez a szemlélet, ez a képzés. Olyanoknak, akik nem tudják elképzelni, hogy a hétköznapokban is megélhetik a hitüket. Jó? Több orvos mondja ezt, hogy én nem keresztény orvos vagyok, én olyan orvos vagyok, aki keresztény. Ezzel azt mondja, hogy van két agyféltekém, és a kettő között nincs átjárás. Hatással lehetek a világra, jó? Ez olyan divatos szó most, ez az influencer, de nekem annyira megtetszett. Hatással lehet a világra. És a hétköznapokban is nem munkatársa lehetek. És ez egész röviden csak egy definíció. Az evangélista, tehát vannak evangélisták ma is, az igaz, hogy ez egy ajándék Istentől. Mi nem azoknak beszélünk általában, mert nagyon fontos, hogy legyenek, minden gyülekezetnek szüksége van rá, és mi a koncerten is általában egy olyan tagunk beszélt, akinek az evangelizálás ajándéka volt. Mondhatod azt, oké, de nekem ez nincs, és lehet, nekem sincs egyébként. Ezért nagyon lényeges az evangelizáció folyamatában való részvétel, és így tudjuk betölteni azt, amit Krisztus ránk bíz, hogy menjetek és tegyetek tanítvánnyá minden népet. Itt ennek az a lényege tulajdonképpen, hogy folyamatnak tekintjük valakinek az életét, onnantól kezdve, hogy totál elfordult Istentől, addig, amíg aztán meghozza a döntést, hogy rábízza az életét Krisztusra. És ezen az úton valahol találkozol te az emberrel. Aki nem hívő páciensed, évfolyamtársad, az valahol ezen az úton van, és a mi szerepünk, hogy ezen az úton egyet előre segítsünk. Igen, tehát amikor én találkoztam ezzel a képzéssel, akkor és ez itt a reklám helye, tehát akkor nekem ez egy nagyon klassz dolog volt. Én borzasztóan rendetlen vagyok, és nehezen esik rendet rakni, de itt nagyon jól sikerült, mert egy csomó dolog, ami így az életemben talán attól a példától is láttátok, hogy úgy mozgott bennem, az egyszerűen a helyére került, egyszerűen kialakultak a kis fiókok, és nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy persze ezek
a módszerek fontosabb, de víz nélkül hiába van csatorna. Viszont az is igaz, hogyha van egy hatalmas nagy víz, mondjuk az én lelkesedésen, meg az, hogy szeretném átadni az igazságot, azért annak nem árt, hogyha van egy normális csatornarendszer, mert akkor tényleg oda jut és akkor, amikor kell. És nekem minden egyes ilyen képzésen való tanítás az mindig segít felszítani a tüzet, és ugyanúgy, ahogy segít megtervezni egy kicsit, és emlékeztetni arra, hogy a keresztény élet az hosszú távfutás, tehát az nem olyan, hogy beállunk egy 500-as sprintre, és akkor, vagy 100-asra, és akkor azzal a tempóval nem lehet végigfutni a maratont. Lehet, hogy tényleg kattognak bennetek a kérdések, hogy jó, de hogyan? És csak két történetet mesélek nektek az elmúlt hétből. Én úgy gondolom, hogy a gyerekekkel is, amikor beszélgetek, meg a találkozásainál, hogy ilyen életmondatokat lehet nekik mondani, ami úgy megragad, úgy azon lehet gondolkodni, ahhoz lehet kapcsolódni, és ami rajta múlik, hogy hogyan lép vele tovább. Tehát most volt egy páciensem, aki csinál ilyen rehabilitációs rendelést, és oda olyan betegek jönnek, amikor már mindenen túl vannak, és a látás rehabilitáció, és akkor ugye mindig megkérdezik, hogy na hát akkor ezek szerint ezzel nem lehet mit csinálni. És hát akkor azt mondom, hogy igen, ha van türelmem meg idő, akkor kicsit jobban elmondom ugyanazt, amit másnál 100-szor elmondott, hogy igen, milyen kezeléseket kap, stb. És akkor most azt mondtam az egyik betegnek, hogy igen, orvosi szinten ezzel nem lehet többet csinálni, de az én személyes tapasztalatom az, hogy az imádságnak nagy ereje van. És hogyha ilyen mondatokat mond az ember, ez nem kerül több időben, mint még egy mondat szövegelés arról, hogy a makula degeneráció, blablabla. Viszont kinyit egy ajtót, és ő elgondolkodhat, hogy van, aki csak megköszöni, van, aki úgy ott maradott, lebeg a szobában, és jó ideig, például ez beteg így nem mozdult, csak úgy látszott, hogy úgy emészgeti. Van, aki visszakérdez, hogy mit értek ez alatt. És egy másik betegemnél meg az volt, hogy arra emlékeztem, hogy jó kapcsolatban voltunk mindig is, de nem igazán emlékeztem már részletesen a beszélgetéseinkre, de kellett csinálni egy szürkehely műtét utáni ilyen lézeres kisműtétet, és ahogy úgy elmondtam, hogy meg alá kellett írni a beleegyezőt, stb. És mondta, hogy jaj, hát egész életemben attól féltem, hogy meg fogok vakulni, és akkor mondtam, hogy azért ennél a beavatkozásnál ennek elég kicsi az esélye, de hát nekem az a tapasztalatom, hogy az én félelmeimben nagyon-nagyon sokat segít az imádság. De nem emlékeztem, hogy ő hogy van ezzel, és akkor mondta, hogy jaj, hát igen, persze doktor, hát én is szoktam, és hogy emlékezzek vissza, hogy amikor én nagyon beteg voltam, akkor ők imádkoztak értem. És akkor mondtam, hogy hát akkor ajánljuk ezt a kezelést is Isten kezébe, és egy mondattal azt mondtam, hogy az Úr Jézus legyen ott. És még azt is megkaptuk ajándékba, hogy az előző személynél nagyon szenvedtem, és azt mondtam, hogy biztos elállították ezt a gépet, mert sehogy se akart működni a dolog. Ennél meg az volt, hogy plak, minden esetre áldottnak éreztük. Nagyon rosszul gazdálkodtam az idővel, a bevezetés túl hosszú volt, pörög vissza az óra, és látom, hogy gyakorlatilag nulla időnk van. Egy szót mondok, csak görcsoldás. Jó? Tehát ha az a görcs lenne benned, hogy mit kéne csinálni itt az egyetemen hívőként, akkor olyan értelemben lazíts, elég a 0,9%. Tehát nem kell, hogy azt gondolod, hogy túl sósnak kell lenned. Jó? És akkor rengeteg dilemma van, erről majd egyszer beszélünk még veletek, mi is a szerepem. Itt ebből most csak azt emelem ki, hogy segítek a nem hívőnek egy lépéssel közelebb jutni Jézushoz.
És ideírtam, hogy ez is egy képzés, ez is egy díja a sóoldat képzésből. Beszéltem volna nektek még arról, hogy micsoda fantasztikus, kiváltságos helyzet, hogy önmagában a fehérköpeny és a fonendoszkóp az egy megelőlegezett bizalom, de erről sem fogunk beszélni. És arról a mennyei perspektíváról, hogy minden egyes találkozást nézhetsz úgy, hogy Isten készítette elő. Tehát ha felveszed azt a szemüveget, akkor másként vagy benne egy-egy találkozóban. Take home message-ként az, hogy Isten sóoldatának része vagyunk, főként nem arról szól, hogy mit teszünk, hanem sokkal inkább arról, hogy kik vagyunk. És hogy Isten nem akar rátok még plusz valamit terhet tenni most a nagyon széles vállalatokra. Azt szeretné, hogy az egész életed szolgálat legyen. És amit Rita mond mindig, hogy a kulcs, tehát nagyon jó egy csomó módszer, de a kulcs az a bennünk égő tűz. És ez az ábra hadd maradjon a kérdések alatt még. Nagyon köszönjük, hogy meghallgattatok, és fantasztikus, ahogy itt végigfigyeltek. Igazából annyira elment az idő, hogy egyetlen kérdésre lenne idő, de mivel az előadók készültek, ezért, hogyha még egy-két gondolatot van, amit benned ragadt, azt mondd el, viszont itt maradnak ebédre, úgyhogy személyesen föl lehet tenni kérdéseket. Tehát, hogy 40-kor kezdtünk, én úgy értelmeztem, hogy 40-ig van idő. Szerintem legyen kérdés, mert lehet, hogy egész másra vagytok kíváncsiak, jó? Tehát nyugodtan vezessen. Egy kérdés. Tehát egy kérdés, akkor elmondok még mindent. Nekem olyan kérdésem lenne, hogy lehet hallani, amit Megy a mikrofon. Jó, nekem olyan kérdésem lenne, hogy mondtad ezt a sóoldat képzésnek, hogy az öcséd egy pár dolgot így megvalósított a praxisában ebből, hogy tudnál esetleg konkrét példákat mondani, hogy mik voltak ezek, hogy gyakorlatilasabban kicsit? Hát erről szól az egynapos képzés gyakorlatilag. Azért írtam ide föl, tehát egyrészt inspirál, akit inspirálni kell. Tehát akinek két része van az agyának, az egyik az, hogy hívő, másik az, hogy orvos, az inspirálja. Annak a görcsét oldja, aki ugyanazt szeretné csinálni a munkahelyén, mint a saját gyülekezetében. Most a sóoldat képzés az egyrészt van egy tudományos alapozás, mert elég nagy a szakirodalma azért a hit és az egészség tudományának, tehát erről tankönyv is van. Másrészt egy bibliai alapozás, harmadrészt pedig gyakorlati dolgok. És nyilván a gyakorlati dolgokra kérdezel rá. Ebből egy olyat mondok most csak, amit én minden nap használok, tehát minden új páciensnél, minden új praxisba bejelentkezőnél, ezt úgy hívjuk, hogy spirituális anamnézis. Tehát egyszerűen ez egy olyan dolog, ami, tehát ugye azt mondja a szakirodalom, hogy a mélyebb, elkötelezettebb spiritualitás, az pozitív hatással van a betegségek prevenciójára, a copingra és a felgyógyulásra is. Tehát én elmondom ezt így a páciensnek, hogy a legjobb ellátást akarom nyújtani, és mivel hosszú távú kapcsolatot tervezünk, lehetnek olyan élethelyzetek, amikor nekem fontos tudnom róla, hogy milyen egyéb erőforrások mobilizálhatók. Jó? Most onnantól kezdve, hogy ezeket felírtam, és felírom magamnak, mert elfelejtem másnapra nyilván, tehát a beteg dokumentációhoz hozzátartozik. Nekem rengeteg olyan alkalmam volt az évek során aztán, amikor azzal az érzékenységgel lehetett egy súlyos betegségnél hozzájuk közelíteni, tehát egyáltalán földobni a kérdést, hogy bár amikor erről megkérdeztem önt, akkor azt mondta, hogy hát fiatal korában hívő volt, de hogy most már egyáltalán nem. Ugyanakkor most, ahogy a kislánya itt az inoperábilisnak tűnő műtét során van, hát hogy megengedi el, hogy imádkozzunk, most értem, mert én szoktam imádkozni a pácienségnél. Mi volt a válasz? Doktor úr maga nem is tudja, hogy azóta mennyi minden történt az életemben. Tehát, hogy nem tudom, ez érthető, ez egy ilyen kapcsolódási pont, egyrészt tudományosan is fontos, és annak is fontos, ezt mi mondjuk a nem hívő orvosoknak is, hogy kérdezzenek ilyet, tehát legyen ez része, de ez például kapcsolaton. A másik, amit Rita mondott, hogy földob egy valamit, amivel azonosítja magát, hogy ő Krisztushoz tartozó valaki. Vagy olyan valaki, akinek a Biblia fontos, vagy a Biblia igazság fontos. Mi ezt ebben a képzésben hitzászlónak
mondjuk, az nem egy prédikáció, az nem egy értékítélet, az egy szubjektív dolog. Tehát valamelyik azt mondja, hogy kollégád azt mondja, hogy borzalmas, hát most azon gyököldöm, hogy egyetemi társ, hogy hát olyan családi helyzetben vagyok, hogy át kéne mennem másik egyetemre, de így, meg úgy, meg amúgy, nem tudom, most jut eszembe valami dolog, és akkor hát nem már valami hasonló nehéz helyzetben voltál, és mondjuk tapasztaltad Istennek a gondoskodását egy nehéz döntésben, azt tudod mondani neki, hogy tökre értem, hogy ez mekkora dilemma, és múltkor én is így voltam. Nekem ebben a helyzetben óriási dolog volt, hogy Istennel meg tudtam beszélni a dolgokat. Ez egy hitzászló, ez nem egy prédikáció, ez nem az, hogy neked ezt kell csinálni, viszont lehetőséget ad a további beszélgetéseknek. Mi azt tanítjuk ebben, hogy van egy folyamat, és rengeteg akadály van a nem hívő ember életében, érzelmi akadályok, minden hülye hívő egyáltalán, mindenki ilyen fog, olyan fog, amolyan fog. Értelmi akadályok, mi az, hogy Isten teremtette a világot, és az összes többi mindenféle, meg egy akarati döntés, hogy bár mindent értek, de én mégsem merem rábízni az életemet Krisztusra, nem fogok úgy ugrani, mint egy jégtornász a catchernek a kezébe. Tehát ez egy nagyon-nagyon hosszú folyamat, amíg eljut valaki ide. A mennyei perspektíván biztosító szemüveg, ilyen keresztül Isten megadja nektek, hogy körülbelül diagnosztizáljátok, hogy hol tart a másik. És pont abban a lépésben, amikor találkozol vele, akkor segítesz neki előrébb jutni. Géza mondta ezt az ékszeres fickót. Ott annak a fickónak éppen azt kellett Isten szerint, hogy még valakitől hallja ezt a dolgot, amit a családjától. És nem tudom, hogy ez így értelmezhető-e, hogy... Még egy kérdés, és 2 perc, 15 másodperc van. És egyébként, bocsánat, de tényleg azt mondom, hogy ezt most így 2 percben nem lehet, erről szól ez a képzés. Hát egész nap vagyunk együtt, ez egy szombati nap szokott lenni, és nyilván ezt akkor szervezzük meg, ha vannak emberek. Nagyon jó szokott lenni, hogy orvoshallgató és orvos is, néha gyülekezeti pásztornak vagy lelkésznek is nagyon jó, hogyha ott van, mert a gyülekezet lelkésze is akkor úgy tud már tekinteni a saját kis bárányára, hogy ő adott esetben a gyülekezetnek egy kinyújtott karja a munkahelyen. Nem úgy, hogy mindent csinálja az én gyülekezetemben, hanem hogy nem tudom, ez érthető, hogy tudtok ehhez kapcsolódni. Okay. Akkor egyet mondok még el itt, hogy majd nézzetek utána a neten ennek a drága embernek, aki nekem nagyon példaképpen Francis Graham, és azért hoztam ide, azt gondoltam, hogy még tudok róla beszélni. Ő dél-afrikai fiatalember, tehát egész életét igazából Dél-Afrikában élte, aztán meg az egész világon utazott. És 21 néhány éves egyetemistaként, amikor az édesapja haldoklott kórházban, ő akkor jött rá arra, hogy micsoda nagy lehetősége van az egészségügyi személyzetnek az evangélium továbbadásában. És azt fogalmazta meg, hogy sokkal több ember lépi át a világon a kórházak küszöbét, mint a templomokét. Ebből a felismerésből, ebből világmisszió indult. Jó? Én a 90-es évek legelején volt velük először nagyon sok tapasztalatom, és hát az is megadatott, hogy a halál előtt nem sokkal is még találkoztam vele. A másik, amit a Soldat, tehát most akkor snit, amit Soldat képzésünkkel kapcsolatban még csak annyit szerettem volna elmondani, hogy mi magyarok szeretjük azt mondani, hogy bocsánat, hogy létezünk. Ez a Soldat képzés viszont először egy eredeti valami Amerikában volt, és aztán mi először magyarítottuk meg ezt annyira lehetett. Ezen felbuzdulva jelenleg több mint 100 országban folyik a képzés. Tehát olyan országok vannak, aminek most nem is akarom kimondani a nevét, mert ha leveszik az internetről, akkor azok az emberek bajba kerülhetnek. És ennek a világszerte való szolgálatnak jelenleg a vezetője az a kísérleti nyúl, akit kiküldtem annak idején Amerikában, az öcsém. Nagyon szépen köszönjük ezt az előadást. Ez az utolsó kérdés, ahol válaszol, hogy ez a zászlófeltartás és a spirituális anamnézis, ez tényleg egy nagyon egyszerű és nagyon hatékony dolgok. Úgyhogy egy kis ajándékkal nektek is készültünk.